Szeptember 1-ével a felsőoktatásban tanulók számára is kezdetét vette a tanév, melyet egyetemünk hagyományos központi tanévnyitó szenátusi üléssel ünnepelt. Bódis József, a PTR rektora köszöntőiben üdvözölte az első éveseket, és hangsúlyozta, a felsőoktatás jövőjének megteremtéséhez hosszú távú stratégiára van szükség. A tanévnyitón tiszteletét tevő Palkovics László, oktatásért felelős államtitkár kiemelte, a társadalom egyik legfontosabb eleme a felsőoktatás, így a most készülő felsőoktatási stratégia nagyban hozzájárulhat annak erősítéséhez. Ennek a stratégiának alapvetően két fontos szakasza van. Az első szakasz azoknak a lehetőségnek, potenciáloknak a felderítése, és ezeknek aztán az ebből levezetett akcióknak az implementálása, amiben ma rendelkezik a felsőoktatási rendszer. Maga a felsőoktatási stratégia, ami nyilván ezzel párhuzamosan kerül meghatározása, abból indul ki, hogy azt a célt, hogy hogyan szolgálják ennek közösségnek az érdekeit, három területen hogyan tudjuk elérni. Az első terület nyilván a képzés-oktatás. Magyar felsőoktatásnak a célja az az, hogy olyan diploma kerüljön a végzett szakemberek kezébe, amivel ők azon a szinten tudnak érvényesülni, ahol azt megszerezték. A második része a kutatás. A kutatási területen a felsőoktatási intézmények rendelkeznek Magyarországon a legnagyobb kutatási kapacitással, most az ipar gazdaságát nem nézve. A harmadik terület, ami az úgynevezett harmadik misszió, vagy helyesebben megfogalmazottak, annak a tudás vagyonnak a társadalom érdekében történő hasznosításon, vagy felsőoktatási intézmény rendelkezik. Itt is egy sor feladatunk van. Nem lehet olyan régiókat felsőoktatás nélkül hagyni, ahol egyébként ennek a hiánya ahhoz vezet, hogy nem maradott senki, elvándorolnak a képzett szakemberek. Az ünnepi alkalmon kitüntetések, kinevezések átadására is sor került. A PTE 14 oktatója egyetemi tanári kinevezést vehetett át. Az állam és jogtudományi karon Herke Csongor, a büntetőeljárásjogi és kriminalisztikai tanszék professzora. Nohta Tibor, a polgári jogi tanszék professzora. Az egészségtudományi karon Salamonné Toldi Erzsébet, a Szombathelyi Diagnosztikai Intézet professzora. A PTE klinikai központban Ciráki Attila, a szívgyógyászati klinika professzora. Tám Péter, az ortopédiai klinikai tanszék professzora. A művészeti karon Drahos Béla, a Zeneművészeti Intézet professzora. Lakner Tamás, a Zeneművészeti Intézet professzora. A Pollák Mihály Műszaki és Informatikai Karon Csépfalvi Anikó, az Építőipari Szakmai Intézet professzora. Ifjabb Kistelegdi István, az Építészmérnök Szakmai Intézet professzora.
a természettudományi karon Fialovszky Alíz, a matematikai és informatikai intézet professzora. Lóci Dénes, a Földrajzi Intézet professzora. Egyetemünk szenátusa, Prouniversitate Quinque Ecclesiensi kitüntetést adományozott Pálinkás József professzornak, aki a Magyar Tudományos Akadémia elnökeként támogatta a vidéki felsőoktatási intézmények tudományos fejlődését, valamint Bauer Miklós professzornak, a jogerőt Pécsi Orvostudományi Egyetem egykori rektorának kiemelkedő oktatói, vezetői és tudományos tevékenységéért. Rektor emeritus címet és az egyetem pecsétgyűrűjét vehette át Lénárd László egyetemi tanár, a PTN 2000 és 2007 között végzett kimagasló vezetői tevékenység elismeréseként. Az egyetem rektora Pro Universitate Juventutis díjat adományozott Kudyáka Rékának, az általános orvostudományi kar orvosi biotechnológia szakos hallgatójának egyetemi tanulmányaiért és a Magyar Rákellenes Liga alapszervezetében nyújtott társadalmi szerepvállalásáért. Szintén az egyetem vezetője, Alma Mater emlékérmet adományozott Gulyás Tibor végzett hallgatónak, egyebek mellett az egyetemi hallgatói önkormányzat kabinet főnökeként és a Magyar Ifjúsági Konferencia elnökeként végzett munkája elismeréseként. Az ünnepi alkalmon egyetemi kultúráért és egyetemi sportéletért díjakat vehettek át az arra érdemesek, valamint művészeti és sporteredményeik elismeréseként oklevelet kapott az egyetem több hallgatója. A tavalyi évben nagy sikerrel útjára indított rektori ösztöndíjat ebben az évben is átvehette a 100 legmagasabb pontszámot elért nappali, önköltséges, alap és osztatlan szakra felvett hallgató, akik első helyen jelölték meg az intézményt. A központi tanévnyitót Tokodi Ilona, a Kossuth és Liszt-díjas operaénekes műsora tette még ünnepélyesebbé.